Nyomjatok egy lájkot. Ez egy új Minecraft lesz. Mi fotózott a telefonjával? Ez egy 2 órás live lesz. Amúgy lesz 5 óráig ez a videó, és ez egy újabb... Rebeki megmondtuk egy 2 órás, 5 órás. Hagyjál már. Virágít ki. Ezt szedtük fát. Tényleg. Csak a fát szedtünk. Ez? Csinálok. Crafting table, ez be van nehezítve. Itt is, meg ott is van. A Pötti tényleg kitette napjába. Bocsánat, na itt vagyunk. Első sor. Szedjük be köt. Nem vagy a lyukban. Köt szedünk elsőnek. Hogy kell én ezt a homokot egyre? Kirakjuk. Akkor ti csak kapcsolatok, vagy mi van? Itt lebogok egy. Akkor hagyjuk. Szedtem. Mert nem mai, nem holnapig. Ez már mehet a kukacba. Úgy ez már mehet a... Ez az első videó. Akkor egyeséget, hogy keressék meg. Most nézd, Járánokat hívják. Fel fog tűnni, bolond. Te mi állítod, mi nem veszed ki ezt a beállítást? Mert úgy engedélyezni kell a mikrofont is. Ja, hát ő állította be, én nem bírom kikapcsolni. Csit ma! Na. Úgyis elmondja többnek, akkor nem mindegy. Nekem mondja, csak senki nem tud erről. Így beszéljetek. Nem tudok ma a történetet. Claudia. Szétnézek, hogy itt van valami elég jó helyzet. De kell lesz majd a kajához. Úristenem. Ez még csak az legelső videó. Nyomjátok meg a csengőt, a lájkot, és iratkozzatok fel. De már nincs ott. Ez hogy veszi? Ez már 5 óráig, már még csak lassan, majdnem még csak 4 óra lesz. De hát... Egy volt, ez 3. Csak finom leszek. Elsők szedek el. Telmetek el, hogy mit vannak. Vannak olyanok már, amik már 62 célból már kivittem már Microsoftot. Gyere ide. Semmi. Na akkor vágjunk bele! Na!
kell ágy is. Berakom. És ez igazi Minecraft. Ó, már megvan a 3, akkor jó. Tudok csinálni már ágyat. Autó, autó. Én ott tudok beület is. Lezágok gyorsan. Autó, autó. Gyere, gyere kis lecsó. Lehet, hogy kreatív, átnézem, milyen tudtok vannak. Ezt gyorsan álltok majd. Autó, autó. Nem tudom, melyik a kreatív. Az a... Orszok egy szunmítósot. Úgyhogy nem létezem Minecraft. De már este van. No, nem találunk semmit. Vágás. Na már még a Minecraftot is kivágtam, és semmit sem találtam. Kivágtam a videót, úgy értem. A sárkányt is meg kell ölni. Semmire nem vagy képes. No, nem tudok semmit sem. Nagyon kis szoftos hely, de semmit sem találok. Hát semmit sem találok. Az a videó ennyi lett volna, remélem tetszett. Sziasztok!